Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt országgyűlés, a Magyarország kormánya és a Török Köztársaság kormánya közötti katonai keret megállapodás kihirdetéséről szóló 25 oldalas törvényjavaslatot konstruktív ellenzéki pártként támogatja a Mi Hazánk mozgalom. Milyen jó lenne, ha legalább szökőévente egyszer a kormánypártok is támogatnának valamilyen ellenzéki javaslatot, vagy legalább válaszolna például a honvédelmi miniszter a feltett kérdéseinkre a mellébeszélés helyett. Ami a törökökkel való viszonyunkat illeti, maga a Mi Hazánk mozgalom elnöke, Torockai László és Dúró Dóra is nem csak, hogy megbeszélés folytatott nagykövet asszonnyal, de segély ezésként a törökországi földrengés után segélyakciót is hirdettünk és szerveztünk, saját mozgalmunk kapacitásait is a szolgálatukba állítva. Azt gondolom, hogy a szolidaritásnak helye van az ilyen esetekben, és bizony helye van a katonai együttműködésnek tisztességes alapokon. Márpedig ez a keretmegállapodás egyenlő felek közötti szerződés, szemben a 2019-es amerikai-magyar megállapodással, amely kivonja az amerikai katonákat a magyar joghatóság alól, például az itt elkövetett bűncselekmények esetén is. Ez meglehetősen nagy szégyene a többi pártnak, amelyik ezt támogatták. A törökökkel a türk tanács révén szorosabb a kapcsolatunk, de a törökök ezután, a keretmegállapodás után sem állomásozhatnak a magyar hatóságok engedélye nélkül az országunkban, ahogy sajnos az amerikaiak továbbra is. Az egyezmény alapvetően a kiképzés területén fejlesztené a kapcsolatokat, a hadipari együttműködés pedig kifejezetten kívánatos, a törökök modern és viszonylag olcsó haditechnikai eszközöket gyártanak. Nézzünk egy ugyanakkor fájó példát erre. Magyarország kormánya nemrég bejelentette, hogy újabb páncélozott harcjárműveket kap a magyar honvédség, a török gidránokat. Pedig néhány évvel ezelőtt nagy csinadrattával jelentették be, hogy kifejlesztettek egy magyar könnyű páncélozottságú jármű családot, a Commodore-t. A Commodore felhasználási területei páncélvédettsége, menettulajdonságai tekintetében és hasonlók függvényében hasonlít egyébként a gidránokhoz. Hogy akkor végül miért nem a magyar harcjárműből rendelt végül a honvédség? Hát nem indokolták hivatalosan, de beszédes volt, hogy csendben adtak néhány átalakított Commodore-t a tűzoltóságoknak. A Commodore projekt egy nagyon jól kommunikálható és könnyen elsúnyogható projekt volt. A Commodore sajnos, mondjuk ki, nyomába sem ér a gidránnak. A magyar gamma vegyvédelmi felszereléseket árul, és hát kézzel összeraktak valamit. Ezzel szemben a török Nurolnál és a török hadiiparban több évtizedes tapasztalat van, és a termékeiket tényleg harcokban használják. A csapat próbákon a Commodore bármiféle hadi használatra teljesen alkalmatlannak bizonyult, nem véletlenül csináltak belőle lényegében tűzoltóautót. Mondjuk páncélozott tűzoltóautót, bár nem tudom Magyarországon arra mi szükség van. Ezzel szemben a gidrán a kategória legjobbja, Szlovákiában 10 különféle járművet felvonultató próbán a legjobbnak bizonyult. A Commodore gyártása sem lett volna ráadásul sokkal hazaibb, mint a gidráné lesz, hiszen külföldről beszerzett részegységekből legózták volna úgymond össze. Viszont a valódi kérdés, hogy a honvédségnek szüksége van-e egyáltalán ilyen számban ezen kategóriára, mely kimondottan expedíciós háborúk aszimmetrikus hadviselési viszonyaira lett optimalizálva. A leginkább járőrözésre használható alapverzió mellett tervezik ugyebár aknavető, hordozó, tüzérségi felderítő és hasonló változatok rendszeresítését is a honvédségnél. Viszont a gidránnál sokkal fontosabb lenne a szintén tervezett nomád rendszeresítése és hazai gyártása. A csekély csapatsűrűségünk, mondjuk ki ezt azért, lehetetlenné teszi mind a manőverező gépesített hadviselést, mind az összefüggő védelmi rendszeren nyugvó hadviselést. Jelenleg a gyors harcászati hadműveleti mozgékonyságon alapuló, a könnyű csapatokon nyugvó mobil hadviselés doktrinája biztosíthat eredményes, önálló honvédelmi tevékenységet.
Tisztelt országgyűlés, így március 15-e után néhány alapvetést még hadd szögezzek itt le. A Magyar Honvédség ne legyen az Atlantista Katonai Szövetség feláldozható segédcsapata. A magyar nemzet számtalan fiát áldozta idegen érdekekért vívott háborúban. Itt az ideje a rossz hagyomány megszakításának. Ennek ellenére ma már sajnos csak a Mi Hazánk képviseli a pártok közül az 1848-as márciusi ifjak követelését, miszerint magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. Ellenezzük a Magyar Honvédség külföldi megszállásokban való részvételét is idegen érdekek szolgálatában. Az Afganisztánban, Irakban, Maliban és még ki tudja hol szolgáló, jelenleg titkosított számban szolgáló és kiküldött honvéd, és hát ezek által végrehajtott megszállásokra költött milliárdokból inkább vonzóbb itthoni javadalmazást és modernebb felszerelést, komolyabb hazai hadgyakorlatokat kellene biztosítani a honvédjeink számára. A külföldi szolgálatokat előtérbe helyező, moduláris rendszerű haderőfejlesztés helyett a haza védelmét önállóan ellátni képes honvédség összfegyver nemi tervezését szorgalmazza a Mi Hazánk Mozgalom honvédelmi programja. Miniszter úr írásbeli kérdésemre sajnos nem is tagadta azt az értesülésemet, hogy amely honvéd nem szeretne a hazáján kívül szolgálni, az alezredesénél magasabb rendfokozatot nem kaphat a honvédségben. Szégyeljék magukat ezért is. Beláthatatlan következményekkel jár az idegen haderők magyarországi állomásosztatása és hazánknak az orosz haderők célpontjává tétele. Az úgymond ideiglenesen hazánkban állomásozó NATO csapatokkal miért teszi a kormány idegen felvonulási területté Magyarországot? A költői kérdés után és a válaszok sorozatos elmaradása után hadd rögzítsem megint, hogy a NATO tagságunkból fakadó szerződéses kötelezettségünk csak arra volna, hogy egy tagállam megtámadása esetén működjünk közre annak védelmében, de Ukrajna nem NATO tag. Ennek ellenére ilyen-olyan közvetett módon sajnos támogatják a háborúban való részvételünket is. A Mi Hazánk Mozgalom viszont ellenzi a kárpátaljai magyar nemzetrésszel szemben elnyomó politikát folytató soviniszta Ukrajna katonai támogatását, illetve az amerikai érdek kiszolgálását. Hogy mennyibe kerülnek a NATO szerepvállalásaink, például a csúfos bukással végződött afganisztáni megszállás? Vagy hogy hány magyar honvéd szolgál jelenleg idegen országokban szerte a világon? A Honvédelmi Minisztérium szerint ezek titkos információk. Egy országgyűlési képviselő vagy egy magyar állampolgár ezt ne akarja megtudni. Hát ez meglehetősen nagy gyalázat, és ennek a titkosítási politikának a csúcsra járatása. Viszont mondjuk, hogy Magyarországnak felelőssége van abban, hogy függetlenség helyett sajnos idegen katonai felvonulási területté vált hazánk. Fegyverszállítmányok mehetnek át rajtunk Ukrajnába, mondjuk Románián és Szlovákián keresztül, hogy egy ilyen jogi kiskaput meghagyjon magának a kormány. És mondhassa azt, hogy Magyarországról Ukrajnába nem érkezik fegyverszállítmány, csak mondjuk Magyarországról Szlovákiába érkezik fegyverszállítmány, hogy onnan aztán tovább menjen Ukrajnába. Sőt, most már vadászgépek is tulajdonképpen, vadászgépekkel is segítjük sajnos ezt a háborút. Hát hivatalosan csak Szlovákia védelmét vállaltuk magyar grippenekkel, miközben a szlovákok a saját vadászgépeiket adják Ukrajnának. Tehát ezt segíti elő ez a magyar kollaboráns honvédelmi politika. A Mi Hazánk Mozgalom viszont ellenzi Magyarország ilyen típusú részvételeit is a háborúban. Egy kormányhatározat szerint immár hazánk teljes területére engedélyezik a külföldi NATO harccsoportok telepítését az Ukrajnában zajló amerikai-orosz háborúra való reagálásként. Magyarország függetlenségének feladása, hazánk katonai felvonulási területét tétele viszont elfogadhatatlan, ezért szabad és semleges Magyarországot követel a Mi Hazánk Mozgalom. Mert idegen haderőknek nincs helyük Magyarországon, mert Magyarország a magyaroké.